Sziasztok, Zoli vagyok, ez pedig az Összeraklak következő része, és mint láthatjátok, az építőkészletek, legók és a különféle fémmodellek után most vissza fogunk kicsit térni a fa modellek világába. Ha gyerekkorotokban esetleg volt golyópályátok, vagy csak szimplán kíváncsiak vagytok erre a kis készletre, akkor pedig ne menjetek sehova. Mint láthatjátok, egy egész kis kompakt doboz van előttem. A Robotime-tól kaptam ezt a készletet, ami most jelent meg a napokban. Hát mire a videó kikerül, addigra már valószínűleg eltelik egy-két hét. Április legvégén jelent meg konkrétan ez a termékük, ami egy Marble Run, tehát egy golyópálya, golyófutamként lehet ezt lefordítani. Valószínűleg sokatoknak volt ilyen gyerekkorotokban, mondjuk műanyagból össze lehetett építeni, különféle útvonalak voltak rajta, akadályok, és ha elindítottátok a tetejéről a golyót, akkor mindig egy random útvonalon, vagy akár egy útvonalon szépen végigment a célig, a legaljáig. Hát ez is egy tök ilyen golyófutam lesz, viszont sok-sok egyedi mechanikát találunk benne, és ez az első olyan készlete a Robotime-nak, ami egyben manuális, valamint elektromos meghajtással is működik. Éppen melyiket szeretnénk kiválasztani. De nézzük is meg a doboz dizájnját a készletnek, ami egy kicsit futurisztikus, szürkés, piszkos fehéres árnyalatot kapott, ugyanis maga a golyófutam az a Spaceport nevet, fantázia nevet viseli, tehát igazából egy űrállomás lenne, egy űrkikötő lényegében. Az LGC 01-es sorozatszámot kapta, Mechanical Do It Yourself. Itt felül láthatjátok az Infinite Cycle feliratot, tehát azt jelenti, hogy ha elindítod, és akár manuálisan, akár a másik módon meghajtod, akkor akár a végtelenségig folytatja ezt a körforgást, ugyanis ha végigértek a golyók, akkor egy mechanizmus fölviszi a kezdőponthoz, és újra lehet indítani őket. Egyébként 10 acélgolyócska jár mellé. Itt még az elején láthatjuk, hogy van ugye Manual and Electric mód, 14 év felett ajánlott, fogaskerék meghajtásos, hát 3D puzzle-nek minősül, és itt is a Loop Track azt jelenti, hogy egy állandó körforgással működik. Ha jól látom, akkor ez az elektromos meghajtás, ez valószínűleg egy USB csatlakozón kábelen keresztül valósítható meg. Van még egy vonalkód az elején, ami a terméknek az oldalára visz, valamint figyelmeztetések, kis részek, kis labdák, 3 év alatt nem igazán ajánlott. Hát a különféle oldalakon nem találunk extrát, további, távolabbi, közelebbi képeket a készletről, még a hátulján láthatunk egyéb golyófutamos termékeket. Egyébként ez a Marble Night City nevű készletük, ez azért extra, meg ez a Spaceport is, mert ezt a két golyófutamot össze lehet építeni, és itt kapunk egy hatalmas golyópályát. Hát nekem a másik nincs meg, lehet, hogy majd egyszer beszerzem, és akkor utána összeépítve is be fogom mutatni. Itt még a gyártóról, forgalmazóról, a Robotime-ról láthatunk különféle információkat. 472 darabos lesz, és az 5 nehézségi színből ezt egy 4-esre lőtték be. 312x251x230 mm lesz az összeépített mérete a készletnek. Nézzük meg, mit tartalmaz a doboz. Hogy is nyílsz? Tök egyszerűen. Szerintem így helyezem el oldalt. Legelőször is megkapjuk a fa síteket, a lapokat, amikből ki kell nyomkodni az elemeket. A búknukoknál láthattátok ezt, ott már megszokhattuk, valamint volt már egy készlet, amit kaptam a Robotime-tól és összeraktam, ez a Secret Garden zenedoboz volt, ezt itt megtalálhatjátok, megnézhetitek, ha kíváncsiak vagytok rá. Figyelj benne, ha jól látom, egy kis PVC lap, valamint van egy kis dőrspapír is, amivel le lehet csiszolni a széleit a fa elemeknek. Ezekhez a készletekhez ajánlott és járni is szokott viasz, de a tengeren túli szállításokkor ezeket kiveszik, sajnos tiltja a szabályzat. Ez is azért van, hogy a különféle forgó-mozgó részek, például a fogaskerekek minél gördülékenyebben el tudjanak egymáson mozdulni, ne akadjanak meg. Szóval van ez a
szép kis pak sítünk. Van egy összeszerelési útmutatónk, az elején szintén látjuk a kész terméket, nevet, azokat a feliratokat, amik a doboz elején is voltak. Hát a hátulján sok extra nincs. A YouTube és a Facebook oldalához a Robotime-nak van egy QR kód. Az útmutató elején láthatjuk, hogy a különféle ikonok mit jelentenek az útmutatóban, egyfajta jelmagyarázat, van egy gyakran ismételt kérdések rész, figyelmeztetések, itt a második oldalon az elemlista, tehát hogy milyen részekből hány darabot találunk benne, ez is mondjuk hasznos lehet, hogyha valamit keresünk, és a harmadik oldalon egyes lépéssel meg is kezdődik az összerakás. Én annyira szeretném, hogy ezek az útmutatók színesek legyenek, de hát megértem, hogy igazából nem nagyon van szükség rá, mert fekete-fehérben is tök jól látszódik minden. A 33. oldalon fog befejeződni. Hát azt meg nem mondom már, hogy hanyas lépéssel, mert itt már nem mutatja a lépéseket. Hát pontosabban egy-egy lépéshez rengeteg allépés tartozik. Az a lényeg, hogy 31 pár oldal, mire eljutunk az utolsó fázisig. Hát majd meglátjuk, hogy mennyire lesz egyszerű. Itt van egy átlátszó, elemeket tartalmazó kis lapocska, amiből ki kell majd vágdosni őket. Ez hasonló, mint a maketteknél megszokhattuk. Van még egy dobozka benne, ezt így kiveszem. Ez lesz valószínűleg a motor. Van még egy kis fekete elem, különféle egyéb átlátszó elemek, csavarhúzó, csipesz, van itt minden, itt vannak a golyócskák, a 10 golyó, fémelemek is vannak hozzá, nagyobb golyók, na van kisebb, nagyobb golyók, tök jó, csavarok, itt is van még egy kis dörzseszközünk, van itt minden szépen. Úgyhogy hát igen, a viasz nem volt benne, ahogy sejtettem. Ez egy egész vegyes készlet, ahogy nézem. Többféle típusú elem is van benne. Tök jó, mert ilyennel még nem volt korábban dolgom, úgyhogy egyben kipróbálhatom magamat. Szerintem hamarosan bele is fogok kezdeni az összerakásba. Ahogy már megszokhattátok, ebben a videóban most az unboxingra szorítkoztam, a következő videó lesz a teljes összerakás, és egy harmadik pedig majd a kész golyópályának a bemutatója lesz. Azért nem egy videóban teszem fel őket, mert magánéletem, családom, munkám miatt nem tudom folyamatában felvenni egy-két napon belül, így nem is tudom megszerkeszteni olyan gyorsan, és akár egy-két hetet is várni kellene egy-egy videó között, ha az egészet szeretném egy videóba betenni, de én szeretném, hogy folyamatosan legyen nektek tartalom a csatornán, ezért szétbontom háromfele, eddig is így csináltam, elég sok készlettel. Szerintem ez így be is vált. Ha tetszett ez a videó, valamint várjátok a következő bemutató videókat, akkor légy iratkozzatok fel, az nekem is egy visszajelzés, nyomjatok egy lájkot, és tartsatok velem majd a közeljövőben is. Ennek a készletnek az elérhetőségét pedig belinkelem a videó leírásába, bár ugye sokat még nem láttatok belőle, úgyhogy érthető, hogyha még ez alapján nem akartok lecsapni rá, de azért megnézhetitek a termékoldalt. Köszönöm, hogy velem tartottatok, még egyszer remélem, hogy tetszett a videó, mindenki vigyázzon magára, hamarosan pedig érkezem a folytatással. További szép napot nektek, sziasztok!